Idén is a Csellei Házban várták a szebbik nem képviselőit a Nemzetközi Nőnap alkalmából, azonban az elmúlt két évtől eltérően ezúttal nem a kiállítótér állandó alkotásaival ismerkedhettek meg az érdeklődők, hanem azokkal a nőkkel, akiket mindenképp érdemes kiemelni az emberiség történelmének évszázadaiból. A Hansági Múzeumnak a férfi kollégáival úgy döntöttünk néhány hete, hogy mindenképp szeretnénk a nőnapot illőképpen megünnepelni, ezért egy különös előadást állítottunk össze, Istennők, Királynők, Szeretők címmel. Az előadás célja az, hogy a hölgyek és a nők különböző szerepét, múltját, a nőiséghez való viseleteket, kulturális darabokat és a női nemiséget mutassuk be az őskortól máig. A Nemzetközi Nőnap a nők iránti tisztelet és megbecsülés kifejezésének napja, amelyet 1917 óta, Magyarországon 1948 óta minden év március 8-án tartanak. Ehhez csatlakozik hagyományosan évek óta a Hansági Múzeum is, az idei Istennők, Királynők, Szeretők című előadáson pedig olyan kiemelkedő női történelmi alakokkal ismerkedhettek meg az érdeklődők, mint Afrodité, Szaffó, Kleopátra, II. Katalin orosz cárnő, vagy éppen Marilyn Monroe. Ezek mellett pedig szó esett az elmúlt évszázadok divatirányzatairól, sminkről, plastikai sebészetről és szépészetről is, hogy egy teljes képet kapjanak a Csellei Házba látogatók. Több mint kettő héten keresztül kellett felkészülnünk ahhoz, hogy egy ilyen időt, egy ilyen bő témát kellőképpen fel tudjunk dolgozni, át tudjunk adni, ami nem lesz kis munka, hiszen egy óra alatt több mint 60 képet fogunk vetíteni, ami azt jelenti, hogy percenként villan majd fel egy. A Hansági Múzeum természetesen a jövőben is várja a vendégeket. Legközelebb március 14-én, csütörtökön délután 5 órától a Múzeumi Esték című tudományos ismeretterjesztő előadássorozat következő állomásával, amikor is Székely Zoltán Sok nagybecsű marhát című előadását tartja, szintén a Csellei Házban. Ezt követően pedig március 15-én, pénteken, a városi ünnepséget követően délután 15:30-tól hagyományos családi programot szerveznek a Moson vármegyei múzeumban és a múzeumkertben.